Üdvözlök mindenkit blogom mai első bemutatóján. Ez egy nagyon könnyű kis dolog lesz, ilyen kockás képernyővédőt, vagy akármire használható dolgot csinálunk, de jól néz ki. File, nyissunk egy újat, 500x500, kapunk egy ilyen négyzet alakú kis, hát ilyen dolgot. Kapásból kezdjük, hogy úgy, hogy nyomunk először is egy D betűt, hogy ugye itt a szín, a szokásos. Aztán filter, render clouds, kapunk egy felhős teret. Ezután filter, pixelate és mezzotint, ezt beállítjuk short lines-ra. Oké. Ilyen hülyeséget fogunk kapni, de filter, blur, radial blur, 100%-ot az amount, zoom és best. Oké. Egy ilyen hátra menős dolgot kapunk. Ctrl F. Ezután filter, stylize, extrude, a blocks, a size legyen 20 pixel, depth 40, random, és itt ezt ne kockázzátok be. Okézzuk, kockák lesznek, Ctrl U, colorize, és beállítok itt, amit akartok, nekem egy zöldes lesz. Oké, hát ez kész is vagyunk, könnyű volt, nem? Na, majd jelentkezem még már egyel.